baszom az anyát, lövök, tartok rá, elhúgyom a ravaszt, golyó nem jön ki, csak az anyám lett megint terhes. That's what she said. Honor level 3, congratulations, you feel rich, honor. Level 3. Bocsánat, nem tudtam, hogy meg lehet sebezni. Őket. Dehogy nincsen! Bang. Volt clear. Volt clear. Damage control ott van, geci. Ja, bocsánat, nem akartam ilyen agresszívan. Lazsa, most már azért vegyük komolyan, nem? Game over. Jó napot kívánok! Help me! Mi a geci? Mi a fasz? Ne ezzel se kötekedek többet, bazd meg! Ez utolsó ember egy pucsító pózba, egy twerk pózba hal meg. Na jó van, geci. Azt mondjuk rá. Remélem élveztétek a mai videót. Videót? See you tomorrow. Goodbye. Cső. Videó, Mindenki, aki geci. megnézte ezt a videót, buzi.